Melyik irányítja a tested? Szerinted melyik részed irányítja a tested a nehéz döntéseknél? A válaszaid alapján kiderül. Választanod kell A, B és C lehetőség közül. A válaszaidat jegyezd fel. Kezdjük! Válasz egy telefontokot. Válassz egy égőt. Mi a csillagjegyed? Válasz egy tevékenységet. Válasz egy növényt. Hogyan szoktál viselkedni általában? Ahogyan én szeretnék, ahogy a világ elvárja, semmi különös. Úgy, hogy mindenkinek megfeleljek. Válasz egy italt. Válasz egy ételt. Mit csinálsz, ha ideges vagy? Iszok valamit, eszek valamit. Rágom a körmöm, rázom a lábam. Felhívok valakit, írok valakinek. Válasz egy tantárgyat. Válasz egy idézetet. Melyik jellemez téged? Hagyom magam meglepni, nem tervezek. Mindig van egy B-tervem, néha még C is. Hiszem, hogy minden lehetséges, ha eleget teszel érte. Válasz egy randit. Válasz egy dalt. Hogyan próbálsz döntést hozni? Nagyon nehezen tudok bármiben is dönteni. Azt teszem, amit kell, ami a helyes. Érzéseimre hagyatkozok. Válasz egy outfitet. Válasz egy outfitet. Mire vagy kire hallgatsz? Senkire. A megérzéseimre. Az álmaimra. Válasz egy állatot. Válasz egy mémet. Számold össze a válaszaidat. Nézzük az eredményt. Ha többnyire az át választottad, akkor te a hasadra hallgatsz. Ez pusztán annyit jelent, hogy az ösztöneidre és szükségleteidre hagyatkozol. Ha többnyire a B-t választottad, akkor te az agyadra hallgatsz. Te mindig megtartod a nyugalmad, nem vezérelnek az érzéseid, a józanész híve vagy. Ha
többnyire a C-t választottad, akkor te a szívedre hallgatsz. Nem szokásod a logikus dolgokat követni, a szíved mindig másfelé irányít az életben. Mi történik akkor, mikor valamelyik két lehetőség ugyanannyira jött ki? A egyenlő B-vel hallgatsz az ösztöneidre, de a nehéz helyzetekben az agyad felülbírálja a leendő döntéseidet. B egyenlő C. Állandóan két tűz között állsz. Tétlenül állsz a problémák felett, hiszen az agyad és a szíved teljesen más útra irányítana. C egyenlő A. A legveszélyesebb kombináció mindközül. Az érzéseid és az ösztöneid egyszerre vezérelnek. Írd meg kommentben, mennyire igaz rád az eredmény. Nézd meg ezt is, iratkozz fel,